Elkészült a finomság. Tálalunk. Köszöntelek benneteket, kedves gasztronómák! Ma az úgynevezett garlic mushroom, vagy pedig hát ugye a fokhagymás gomba fog elkészülni. Tehát akkor 9 darab gombát készítettem ide, 4 gereszt fokhagymát, egy fél teáskanál rozmaringot és egy fél teáskanál kakukkfüvet. Fogok tenni majd hozzá sót és balzsamecetet, majd még olívaolajat, és még a végén lehet, hogy egy kis paprikát meglátom, hogy hogy fog kinézni. Mivel elég nagyok ezek a gombák, ezért el fogom őket negyedelni. De mielőtt még elvagdosom, vagy levagdosom, addig ezeket a tönkjeit, azokat levágom. Van, amelyiket csak félbevágom, a nagyobbakat, azokat még nem csak 4-be, hanem így. Tehát még nagyobb darabokra. Hát nem nagyon húzom most itt az időt már, mindjárt kész van egyébként, de nem nagyon húzom az időt, mindjárt mutatom. A fokhagymát szokásomhoz híven én lereszelem, mint lehetne darabolni is, de szóval nekem a fokhagyma íze az reszeléskor jön ki a legintenzívebben, és hát mivel én egy ilyen nagy fokhagyma imádó vagyok, minden áldott nap eszek fokhagymát. Van is egyébként most egy ilyen kihívás, hogy minden nap egy gereszt fokhagymát kell megenni. Mondjuk engem nem kell kihívni, mert én minden nap eszek fokhagymát. Nagyon jót tesz a vérnyomásnak, és hát ugye a vér az érrendszernek. Baktérium ellenes, meg szóval nagyon sok jó hatása van. Tehát akkor most ez itt van, és akkor kezdjük a főzést. Kezdjük akkor az olívaolajat, ráteszem hát egy olyan 2 evőkanállal, meg gomba az nagyon szereti felszívni az olajat. Már felhevült az olaj és a vaj, és akkor bele öntöm a gombát először is. Rendkívül jó köret, de önmagában is nagyon finom étel. És ugye ezt most lepirítom. Mint ahogy mondtam, elég gyorsan felszívja az olajat, úgyhogy kell még utána öntenem egy kis olajat, hogy legyen lehetősége arra, hogy piruljon. Tehát a gomba az nagyon gyorsan szívja az olajat, a zsíradékot. Nem túl magas hőmérsékleten, de megpirítom. Már is hozzáteszem a fűszereket, és kis zöldségleves kockát. Meg fogok tenni egy pici vizet rá, alá, egy nagyon csöpp vizet. Mert megkapta végül is a színt.
és mindjárt hozzáteszem a fokhagymát. Most már nyugodtan dolgozhatok vele magas hőmérsékleten, mert már szinte elérte azt az állagot, amit szeretnék, tehát hogy legyen egy kicsit ropogós. Nem szeretem, hogyha a gomba túl sokáig van főzve, és magas hőmérsékleten főzöm. Hozzáadom a petrezselyemlevelet, hozzáadom a balzsameceket, ez egy jó evőkemelnyi. Megsózom. Kevés vajat adok hozzá még. És akkor hozzáadom a piros paprikát. Legvégén még a maradék fokhagymát, hogy elég intenzív legyen az íze. Még egy kis vajat. És valójában kész is van. El is zárom a tüzet alatta, és kész van. Tálalunk. Elkészült a finomság, tálalunk. Nézzük akkor, hogy milyen lett. Isten jó. Oh my god. Ó, finom nagyon. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót.